Sziasztok, és üdvözlök mindenkit! Ma egy nagyon izgalmas magyar rejtét fogunk együtt megfejteni, ez pedig nem más, mint a magánhangzó harmónia. Tudom, a neve talán egy kicsit bonyolultan hangzik, de ne aggódjatok, valójában ez a magyar nyelv egyik legszebb és leglogikusabb szabálya. Na, készen álltok? Vágjunk is bele! Biztos ti is találkoztatok már ezzel a kérdéssel, igaz? Hogy miért mondjuk azt, hogy házban, de azt, hogy kertben. Pedig angolul mindkettő ugyanazt jelenti. Szóval mi lehet a különbség? Hát ígérem, ennek a rövid magyarázatnak a végére kristálytisztán fogjátok érteni a választ. A megoldás kulcsa, és ez a legszebb az egészben, a magyar nyelv zenéjében rejlik. Úgy is hívjuk, magánhangzó harmónia. Ez az a szabály, ami a magyar nyelvnek azt a különleges, dallamos hangzását adja. És ha ezt egyszer megértitek, meglátjátok, a nyelvtan is sokkal könnyebb lesz. Képzeljétek el egy pillanatra, hogy minden magyar szó egy hangszer. Vannak olyan szavak, amik mélyen szólnak, mint egy dob, és vannak, amik magasan, mint egy kis csengő. A szabály pedig pofon egyszerű. A szó végére illesztett toldaléknak, vagyis a ragnak mindig harmóniában kell lennie a szó saját hangjával. Tehát egy mély hangú szó mély hangú toldalékot kap, egy magas hangú szó pedig magas hangut. Rendben. Ahhoz, hogy ezt a szabályt használni tudjuk, először is a magánhangzóinkat két csapatba kell rendeznünk. Két teljesen eltérő hangzású csapatba. Nézzük is meg, kik tartoznak ide. Na, itt is van a két csapatunk. Az első a mély magánhangzók csapata. Ezeket angolul hívhatjuk dark vagy back magánhangzóknak is, mert amikor kiejtjük őket, a nyelvünk hátrébb van a szánkban. Ide tartozik az A, az O és az U. Figyeljetek csak, tényleg olyan a hangjuk, mint egy mély dobé. A, O, U. A másik csapat pedig a magas magánhangzóké. Angolul ők a light vagy front magánhangzók, mert a nyelvünk sokkal előrébb van. Ide tartozik az E, az I, az Ö és az Ü. Hallgassátok csak a különbséget, ez olyan, mint egy csillingelő harang. E, I, Ö, Ü. És akkor most jöjjön a legeslegfontosabb rész. Az aranyszabály, ami mindent a helyére tesz. Ez a kulcs az egész rejtéhez. Figyeljetek! A szabály tehát így szól, mondom lassan, hogy jól megjegyezzük, mély szóhoz mély rag, magas szóhoz magas rag. Ugye milyen egyszerű? Ez azt jelenti, hogy ha egy szóban mély magánhangzók vannak, akkor a toldaléknak is mély magánhangzót kell tartalmaznia, és persze fordítva. A ban toldalékban ott az a, ami mély, a ben toldalékban pedig az e van, ami magas. Látjátok már a logikát? Nézzük is meg ezt a gyakorlatban. Itt van az a szavunk, hogy ház. Első lépés, megkeressük benne a magánhangzót. Itt ez az á. Második lépés, melyik csapatban van az á? Hát persze, a mély, vagyis a dark csapatban. Harmadik lépés, kiválasztjuk a mély hangú toldalékot. Mivel az á mély, a ban toldalékot kell választanunk, mert abban is egy mély a van, és így lesz belőle házban. Na nézzük a másik szót. Kert. Pontosan ugyanaz a folyamat. Első lépés a magánhangzó. Itt az e. Második lépés, az e melyik csapattagja? A magas, vagyis a light csapaté. Harmadik lépés, egy magas hangú szóhoz magas hangú toldalék kell. Ezért választjuk a bent, amiben szintén egy magas e van. Így lesz belőle kertben. Látjátok? Tényleg ennyire egyszerű. Persze, ahogy az a jó szabályoknál lenni szokott, itt is van egy apró kis csavar. Egy kivétel, akit nevezzünk mondjuk a kém magánhangzónak. Ez a mi kis kémunk, az i betű. Az i, ahogy tanultuk, egy magas magánhangzó. De néha, nagyon ravaszul, megjelenik mély hangrendű szavakban is, mint például a kocsi szóban. Itt van egy mély ó és egy magas i. Na, ilyenkor mit tegyünk? Melyik szabályt kövessük? A szabály szerencsére itt is nagyon logikus. Ha egy szóban van egy i, de mellette más magánhangzók is vannak, akkor azok fognak dönteni. Nézzük csak a kocsi szót. Van benne egy ó és egy i.
Az I a kém, őt most hagyjuk figyelmen kívül. Marad nekünk az ó. Az ó pedig mély hangú, igaz? Na, ezért a toldalék is mély lesz. Kocsiban. Rendben, szerintem elevet beszéltem. Most ti következtek. Eljött az idő, hogy a gyakorlatban is kipróbáljátok, amit tanultatok. Készen álltok egy kis játékra? Itt az első szavunk, iskola. Melyik toldalék illik hozzá? A ban vagy a ben? Gondolkozzatok egy picit. Az iskola, helyes a megfejtés, az iskolában nagyon jó. És miért? Mert a szóban mély magánhangzók vannak. I, o, á. És ilyenkor mindig az utolsó magánhangzó számít, ami nem kém, ami itt az o és az á, ezek pedig mély hangúak, ezért kap mély toldalékot. Jöjjön a következő. A szó erdő. Na, ehhez mit szóltok? Az erdőban vagy ben? Nézzétek meg a magánhangzókat. Szuper, bizony, az erdőben, pontosan. Az e és az ő is a magas hangúak csapatába tartozik, tehát a toldalék is egyértelműen magas lesz. És akkor jöjjön a trükkös kérdés, a kém esete. Itt a szó, mozi. A mozi, ban vagy ben? Emlékezzetek a szabályra. Pontosan, a moziban. Fantasztikus. Emlékeztek, ugye? Az i, a mi kémünk, ezért nem ő dönt, hanem a másik magánhangzó, az ó. És mivel az ó mély hangú, a toldalék is mély lesz. Ban. Tökéletes. Szóval foglaljuk össze a harmónia titkát 3 nagyon egyszerű pontban. Először is a mély szó mély ragot kap. Másodszor a magas szó magas ragot kap. És harmadszor a legfontosabb. Mindig figyeljetek a kémekre, mint amilyen az i betű. Látjátok? Most már a ti kezetekben van a kulcs a magyar nyelvtan egyik legnagyobb, de legszebb rejtélyéhez. Gratulálok! Most, hogy ismeritek ezt a zanai szabályt, vajon milyen más mintákat, milyen más harmóniákat fogtok ezentúl meghallani a magyar beszédben? Figyeljetek csak, és garantálom, hogy meg fogtok lepődni.